Jó, te is kipróbálhatod. Liza, megtudja, hogy szívni kell fölfele az armadat. Szív. Azaz, még, jaj, de ügyes, nagyon-nagyon jó. Nagyon-nagyon jó. Kész? Befogjuk gyorsan. Én voltam első. Parancsolni. Te is megpróbálod, Robi? Na figyelj, akkor gyere egy kicsit. Meg fogod varni a székben. Itt a Lizának a bora. Parancsoljon egy kis fehér bor. A pillangó csoport borászatából. Na Robi, szív fölfelé, jó? Nem, tudom. Szív fölfelé. Szív. Nem fújj, szív. Robi, szív. Így. Gyere, Robi, fejezz ide rám. Beszívod a levegőt ide a pocakodba, gyere. Próbáld meg. Próbáld meg, szív be. Azaz, nézd oda, de ügyes, oda nézd! Jaj, de jó, most bele is eresztük ezt a Robin poharába, ha nem folyik. Lizáé jó Oda nézd, szép, fölszívtad. Na, Liza, gyere, szívjál még a Robinnak egy kicsit bele. Én is hagylak.